most még ez mindig Marbella, ugye? Ez már Estepona külső, Marbella és Estepona között vagyunk, úgy hívják ezt a részt, hogy New Golden Mile, vagyis az új aranymérföld. Oké. Itt ugye láttunk egy nappali plusz 2 hálószobás lakást. Ennek mi az ára és mekkora? Az ára 775 000 euró, amit kérnek érte, és 130 négyzetméteres, 2 szobás, 2 fürdős, tágas lakás, közvetlen tengerparti kilátással. Illetve ugye belül az udvaron, medence és a többi. Igen. Tehát nagyon jó pofa a belső terasz. Ennek ugye az előzőhöz képest egy kicsit borcsosabb az ára. Ez miért van ez? Miért magasabb ennek? Hát egyrészt, hogy közvetlen a tengerparton van, ez egy óriási előny. A másik, hogy azért ez egy picivel nagyobb, a másik 90 négyzetméteres volt, ez 130, és a maga a lakópark, ahol elhelyezkedik, nem csak a lokalizációja miatt is, hanem több zöld van, több növényzet, medencék, szebbek. Tehát a lokáció és a tenger közelsége indokolja ezt az árat. Ez egy kelendő portéka egyébként? Tehát ez... Igen, itt egymás mellett van ebből a stílusú lakóparkból legalább 3, Cabo Bermejo, Torre Bermeja és Menerabic. Ezek a Kempinski Hotel stílusában építették, mert egy kicsit tovább megyünk, ugyanebben a színben, ugyanebben a stílusban láthatjuk a Kempinski Hotelt. Mondtál egy olyat, hogy amikor magyarok jönnek ide, akkor a legnagyobb szűk keresztmetszet az, hogy a magyarok alkudni akarnak. Igen. És ugye legtöbbször az van, hogy ezek az árak, amik ki vannak írva, ezekből nem nagyon lehet alkudni. Igen. Ez van. Miért van az, hogy nem lehet alkudni az árakból? Az óriási kereslet és a csökkenő kínálat miatt. A tulaj így is úgy is el fogja tudni adni, nem pont arra a magyar vevőre vár, aki majd alkudozni szeretne, majd vagy később fizeti ki. Úgyhogy sajnos tudomásul kell venni, hogy ez a 775 000 eurós ingatlan 760 000, esetleg, hogyha nagyon szorít a cipő, és hamar kifizeti az illető, 750 000 euróért fog elmenni. Ezt is tekinthetjük már egy alkunak, de ez alá biztos, hogy nem fog semmelyik tulaj sem menni. Nincs ráutalva. Ezek, amiket eddig megnéztünk, ezek mind kúrens ingatlanok, tehát nagy terasz, szép környezet, közel a tenger, vagy panoráma, de azért itt létezik az a kategória is, ami mondjuk nem ennyire drága, tehát mondjuk a hétköznapi embernek elérhető. Bár azért itt megjegyezném, hogy Budapesten is az van, hogyha most külföldiként Budapestre mennél, akkor ugye mit láttál a promóba? Azt láttad, hogy Parlament, Dunapart, Dunakanyar, mit tudom én, hát a Budai hegyek. Akkor nyilván, ha oda költöznél, akkor ugye az lenne az igény, hogy akkor egy olyan legyen. Na azt otthon sem lehet olcsó megvenni. Amit olcsó meg lehet venni ilyen 100-200 000 euró környékén, azok ugye a panel lakótelepek. Tehát itt is létezik ez a kategória? Létezik ez a kategória, sőt a helyiek, akik esetleg itt dolgoznak, biztonsági őrkertész, lehet, hogy Marbellán bent a belvárosban lakik, olyan urbanizáció, olyan lakóparkban, ahol se kert, se medence, de még biztonsági őr sincs, és ő mondjuk azt a 150 000 eurós lakást, amiben 3 kis szoba van egy nappalival, esetleg 200 000 euró maximum, ő azt tudta megvenni, és abban lakik. Sajnos ez egy tendencia, hogy egyre többen vásárolnak benne a belvárosban is ingatlanokat, és így a helyiek kiszorulnak, és kénytelenek felmenni be a szárazföldre, kisebb falvakba, és onnan járnak be. Mert hogy egyszer egy ilyen csoportban is olvastam, hogy a spanyolok panaszkodtak, hogy kiszorítanak bennünket a külföldiek ezekből a zónákból. Ugye ezt megbeszéltük, hogy ez nem egy olcsó környezet. Itt milyen befektetők vásárolnak? Tehát milyen nációk? Itt egyáltalán lakhatásra, tehát lakásra vásárolnak, vagy ez mondjuk a nyaraló kategória? Akik ezeket az ingatlanokat vásárolják, elsősorban saját használatra szeretnék, kétlaki életet szeretnének élni. Elképzelhető, hogy nyáron, főszezonban kiadják egy pár hétre, hogy ezzel fedezzék a költségeiket, de nem az a nagy elvárás, hogy ebből az ingatlanból mekkora profitot fognak termelni, hanem csupán a közös költség adók fizetésére elegendő bevételt szeretnének generálni, hogy nekik ez egy önfenntartó, kvázi nem kér enni ingatlan legyen. És aztán mindenki úgy kezdi, hogy kijön egy-két hónapra, 2 hétre, és aztán egyre többet, és azok, akik pedig életvitelszerűen kezdenek itt élni, rájönnek, hogy de minek is menjek haza? Hát jogos a kérdés, mondjuk nem olyan régóta vagyunk itt, de ez bennem is felmerült, hogy mi a francnak menne innen haza egyáltalán bárki is. Én marhára nem lesz szimpatikus, amit mondok, de azt hiszem kimondhatjuk, hogy azért Marbella nem a szegény ember játszótere. Nem,
de a szegény ember is megtalálja a magának való ingatlant. Tehát Malagába, ahol mondjuk... Kintebb a várostól, kintebb eső részeken, vagy a tengerparttól távolabb eső részeken lehet olcsóbb ingatlan találni mindenképpen. Aztán akik pedig itt megszeretik az életet, legyen az kisebb pénzű, nagyobb pénzű, azok egyre több magyar szolgáltatót, vagy olyan szolgáltatót ismernek meg, akik miatt úgy érzik, mintha otthon lennének. Mert magyar lesz a fodrász, magyar lesz az autószerelő, akivel több is van persze, és megismerkednek, tehát olyan életet tudnak élni, mint otthon, anyanyelvükön tudnak kommunikálni a szolgáltatókkal, az időjárás gyönyörű. Mit mondjak még? Iskolák szuperek. Megjegyezném, hogy spanyolul megtanulni ezért nem olyan rossz pozíció, mert a világnak az egyharmada beszél spanyolul mondjuk. Igen. De hát ez mindez csak az én véleményem. Igazad van. Oké. Jó, ha itt láttunk mindent, akkor lássuk a következőt. Menjünk. Következő lakást a mellettem álló fiatal ember, Babják Zénó fogja bemutatni nekünk. Sziasztok! Hogy itt lehetek? Mielőtt még, mi köszönjük, hogy itt lehetünk, mielőtt még rátérnénk, azért mondjál magadról egy pár mondatot, hogy kerültél te ide. Igen, Babják Zénó vagyok, 28 éves. Nekem a nagybátyám kint él már 25 éves Spanyolországban. És gyerekként rengeteg időt tartottam itt Spanyolországban, azon belül pont itt Esztergomban egyébként. Jött egy lehetőség tavaly márciusban, és úgy voltam vele, hogy élek most az a lehetőséggel, nincs mit veszítenem. És itt vagyok most már több mint egy éve. Beilleszkedtem, beszélem a spanyolt is. Már nem tudnak eladni. Te viszont el tudsz adni, mert hogy én viszont el tudok eladásával foglalkozol, és ha jól tudom, akkor Zsolttal dolgoztok együtt. Zsolttal dolgozunk együtt, a Move to Marbellánál. Viszont én vagyok a felelős a Esteponaért, illetve Estepona környékéért. Tehát most akkor Estepónában vagyunk, ezt tisztáztuk. Mit kell tudni erről a égviről? Ez a lakás a kikötő mellett található, vagyis a kikötőhöz közelebb. Az a nagyon jó a lakásban, hogy panorámás kilátással rendelkezik, illetve pár perces sétatávolságra megtalálható minden a közelben. Kikötő az 1 perc sétára, van boltok, üzletek, éttermek szintén találhatóak a közelben. Hány négyzetméter? 56 négyzetméter. És ez nappali plusz egy háló. Nappali plusz egy háló, fürdőszoba, illetve konyha. A konyhát ki lehet nyitni egy amerikai konyhába, ki lehet nyitni a többi falat, és ez a ügyféltől függ, hogy milyen igényei vannak. Illetve amit még szerintem fontos hozzáfűzni, hogy Estepona egyik legjobb tengerpartja egyébként, itt van 10 perc sétára. A csomagba ugye bele tartozik egy garázs, ugye teremgarázsbeálló, plusz a tároló. Igen. És ez így összesen mennyibe kerül? Összesen 265 000 euró. Egyébként ebben az urbanizációban ez az ár teljesen normális. 2,45 és 2,65 között mozognak az árak. Gondolom emelettől, kilátástól, terasztól. Ez nagyon fontos, hogy a lakáshoz tartozik garázs. Csak az van, hogy kevés garást építettek ahhoz képest, hogy igen. Autós rengeteg gépjármű található, illetve rengeteg turista, főleg szezonban, most szezonban. Ti is látjátok, ráadásul plusz a spanyoloknak minden spanyolnak 2. Igen, mert ugye egységgel 2 lót kell megülni mindenféleképpen. Milyen emberek vásárolják ezeket a típusú ingatlanokat? Ezt lakni veszik, vagy nyaralónak veszik, vagy... Teljesen különböző. Nagyon jó Airbnb lakások, nagyon jó, ez potenciális helyen van, ezért nagyon könnyen kiadható. Rendelkezik egy közösségi medencével is, ahogy láthatjátok. Van lift is, ami szintén nagyon fontos. Említetted az Airbnb-t. A szezon az hogy néz itt ki? Tehát az egész évben ki lehet adni? Egész évben. Hál' Istennek lehet mondani Esteponáról, hogy turisztikailag nagyon jónak számít. Egész évben jönnek külföldiek. Nyilván, ahogy mondtam, nyár az mindig más. Hát az mindig egy kicsit telítettebb. Kicsit telítettebb, igen. Gondolom, drágábban lehet kiadni nyáron. De mi egész évben. Még egy kérdésem van, egy utolsó. Azt tudod-e, hogy milyen áron lehet kiadni per éjszaka, mondjuk átlagosan egy ilyen képig? Ez is attól függ, hogy hol helyezkedik az ingatlan. Konkrétan tudom, hogy az óvárosban például 100-120-ért a komplet lakás. Itt, ezen a környéken
mert ez nem az óváros, 60, 70, 80, 90 Oké. lakástól Jó. függ. Na akkor számoljunk egy gyorsat, hogy azért ezt is tudjuk. Mondjuk legyen akkor, ha ugye 60-tól 90-ig mondtad, akkor legyen mondjuk 70 euró per éj. A 365-tel megszorzom, de ugye nem mondjuk, vegyük azt, hogy nincsen azt mondtad, hogy egész évben szezonban, de azért vegyük azt, hogy van üresen állás, tehát mondjuk megszorzom 0,7-tel, tehát 70%-os kiadással 17.885 euró, és a vétel ár az 265 000, ugye? Igen. Az 6,75% bruttó hozam tulajdonképpen. Jó. Az a Zsolttal beszéltük, hogy itt nem feltétlenül a hozam számít, hanem inkább ezeknek az ingatlanoknak az értéktartó képessége. Az értéktartó képet, igen, ez szinte nagyon fontos. Az értéktartó képessége Eszeponáról azt kell tudni, hogy jelenállás szerint Eszepon az új Marbella. Aha. Nyilván Marbella patinánsabb név, és még patinánsabb név is marad egy ideig, de Eszeponában történik a legtöbb fejlesztés Aha. az egész Costa-del-Solon. Aha. Az andalusz kormány nagyon sok pénzt ad Eszeponának, az eszeponai önkormányzatnak, és egyébként, amikor be fogom mutatni a várost, ezt látni is fogják a kedves nézők. Gyönyörű város, egy kisváros, viszont meg lehet találni mindent. Aha. Éttermek, bárok, kikötőbe diszkók, a fiatalabbaknak, vagy a nem fiatalabbaknak. Az óváros nem azért, mert én itt élek, de a legszebb az egész Costa-del-Solon, és a legnagyobb egyben. Gibraltár 40 kilométerre van, aki egy kicsit egzotikusabb helyekre vágyik, el tud menni Afrikába. Algeciresből, ami szintén 40 kilométer. Ha egy kicsit nyüzsgősebb életre vágysz, akkor el tudsz menni Marbellára. Bár az igazat megvalva szerintem több dolog megtalálható Marbellán, de Marbella is kocsival negyed óra. A busz közlekedés szintén nagyon jó. Én szoktam néha busszal közlekedni. Marbella 35 perc, 45 perc busszal. Jó a közösségi közlekedés. Biciklivel el lehet jutni Marbellára, illetve azt tudni kell, hogy az egész Costa-del-Solon, de főleg Marbella és Estepona között csináltak egy bicikliutat, közvetlenül a tengerpart mellett, szóval akik szeretnek túrázni, illetve bringázni, azt Azt is is meg tudják tenni. Jó, Zénó, köszönjük szépen. Köszönöm.